Mivel ti is, és bevallom, hogy én is nagyon szeretem a magyar rejtélyeket, ezért majd egy újabb magyar rejtéllyel foglalkozom majd, ami egyesek szerint nem is igazán rejtély, hanem inkább tény. De videó után majd mindenki eldöntheti, hogy melyik oldalra áll ebben a kérdésben, viszont a hivatalos és az elfogadott álláspont szerint igenis egy rejtélyről beszélünk, mert mind a mai napig viták zajlanak abban a kérdésben, hogy vajon létezette Losta, a Balaton közepén elsüllyedt halászsziget. Az igazság az, hogy az ilyen témákban, és ez a magyar témákra, a magyar rejtélyekre, a magyar ügyekre különösen igaz, hogy elég kevés forrásanyag lehető fel róluk. Valamiért mi magyarok nem nagyon szeretünk foglalkozni a hazánkban történtekkel, sokkal jobban inkább a külföldi sztorikra vagyunk ráállva, pedig szerintem a magyar ügyek bőven vannak olyan érdekesek, mint az Amerikában történtek, de ez csak egy személyes vélemény. Ráadásul számomra a magyar rejtélyek sokkal érdekesebbek, mert a magyarságukból adódóan sokkal közelebbinek érzem magam hozzájuk. És még mielőtt elkezdeném a témánk ismertetését, először is egy rövid kis mondatot engedjetek meg. Ide beszúrom a szeózókincsekről szóló videómat, ami azért is vág ebbe a témába, mert pont úgy, mint a szeózókincseknél, úgy nagy valószínűséggel itt is, a Balaton mélyén is kincsekről van szó. És azért sem érdekel senkit a Balaton mélyén eltűnt halászfalu, vagy bármi, ami a Balaton mélyén eltűnt, mert minden, amit esetleg a Balaton mélyén a búvárok találnának, a régészek találnának, az mind-mind a magyar állam tulajdona. Ezért sincs senki, aki mondjuk befektetési szándékból fizetni a búvárok napidíját, az eszközbérlést, a hajóbérlést, vagy az expedíció költségeit, mert bármit, amit a búvárok odalent találnának, az nem hozná vissza a befektetési költségeket. És így teljesen érthető, hogy senki sem akar időt, energiát, és persze pénzt áldozni a Balaton mélyének átkutatására, mert az olyan lenne, mint az ablakon kidobott pénz. Az államnak pedig kisebb gondja és nagyobb annál, mint hogy római kincseket keresgéljen, vagy hogy megtaláljon egy elsüllyedt halászfalut. És akkor innen vágunk csak bele igazán a sztoriba. Ebben a videóban amatőr szinten megpróbálok utána járni az elsüllyedt balatoni halászfalu rejtélyének, hol lehet ma, hol kellene keresni, miért olyan fontos, és hogy kerülhetett oda. Megpróbálok ezekre az alapvető kérdésekre válaszolni, és a videó végén akár mindenki eldöntheti, hogy mennyire tartja elképzelhetőnek az általam elmondottakat. Mielőtt belekezdenénk, először is tegyük tisztába azt a kérdést, hogy miért is olyan fontos régészeti szempontból a Balaton mélyén szunnyadó halászfalu. Ha csak egy halászfaluról van szó, akkor mit várunk? Azt hiszük, hogy a halászok aranyat rejtegettek a hálóikban? Honnan lett volna a halászoknak aranyuk és ezüstjük? Hát ha ezekre a kérdésekre kellene válaszolni, akkor talán azt lehetne mondani, hogy való igaz, hogy nekik, a halászoknak sehonnan. Viszont 2000 évvel ezelőtt a Balaton a római birodalomhoz tartozott. És csak hogy minden világos legyen, lássunk egy térképet. Ezen a térképen a római birodalom egy részét látjuk, azt a részét, ahol a Balaton is elhelyezkedik. A narancssárgával színezett vonalak az utakat jelölik, a római utakat. Van itt egy vastagabb kék vonal, ami fentről húzódik, és szinte félbevágja ezt a képet. Szóval ez a kék vonal nem más, mint a római birodalom határa. Fontos megfigyelni, hogy a kék vonal mentén, vagyis a római birodalom határa mentén szinte mindenhol található egy erőd, egy kikötő, vagy egy katonai táborhely. Ami azt jelenti, hogy sok-sok ezer római katona táborozott ezekben a kikötőkben, erődökben, táborhelyeken, hisz őrizték a saját határaikat, nem akarták, hogy bárki csak úgy beosonjon a római birodalom területére. És amire ki akarok lyukadni, hogy ez a sok-sok katona, akik őrizték a római birodalom határait, és nem csak katonákra kell gondolni, hanem arisztokratákra, vezetőkre. Nos, ezek az emberek, hogyha egy kis kikapcsolódásra vágytak, akkor már bizony abban az időben csak úgy leugrottak a balatoni fürdőkbe, hisz szinte csak egy köpésre volt a határtól. Akkoriban a Balaton környéke tényleg egy nagyon kedvelt üdülőhely volt. Nagyon sok arisztokrata töltötte a Balaton környékén a szabadságát, mert volt itt minden, ami kell. Volt egy nagy tó, fürdőkkel, villákkal, valamint fontos, hogy ezen a környéken
borból sem volt hiány. És csak hogy egy konkrét példával is éljek, a szeúzó kincsekről szóló videómban már említettem, hogy a Balaton környékén több római korból fennmaradt sok-sok ehhez hasonló épületet, villákat és fürdőket találtak, ami mind csak alátámasztja azt az előbbi állításomat, hogy a Balaton környéke a római korban tényleg egy nagyon kedvelt üdülőhely volt. A szeúzó kincsek névadója, Szeúzó is a környéken rendezkedett be, hatalmas kincseket halmozott fel, viszont ami érdekes, hogy az egyik ilyen szeúzó kincsen, egy aranyozott vadásztálon megjelenik a Pelzó felirat, ami nagy valószínűséggel a Balaton magyar megfelelője. Ez azért is fontos a témánk szempontjából, mert ha egy ilyen értékes aranyozott vadásztára is felkerült a Balaton, akkor nagy valószínűséggel abban az időben a Balaton tényleg fontos szerepet töltött be a mindennapokban. Egyes feltételezések szerint a Balaton mélye olyan kincseket és titkokat rejt, amelyek értéke bőven, sokszorosan meghaladja a szeúzó kincsek értékét. És ha őszinte akarok maradni, akkor ezzel én abszolút egyet tudok érteni, hisz a szeúzó kincsekről sem gondolta volna senki, hogy egy Balaton melletti kis faluban, egy bányában találják majd meg őket. Ilyen alapon miért ne lehetne a Balaton mélyén is valami hasonló kincs? Legalábbis én ezt abszolút elképzelhetőnek tartom. Ezen a térképen dr. Bendefi László történész illusztrációját láthatjuk. Ezt a térképet, és mint az a jobb alsó sarokban is látszik, Bendefi a felelhető iratok és említések alapján készítette. Ezt úgy kell elképzelni, hogyha egy régi iratban az volt olvasható, hogy Józsival áthajóztunk a Tihanyi várból a Balaton közepén fekvő szigetre, akkor azt Bendefi tényként kezelte és lerajzolta ezeket az apró információmorzsákat. Összesűrítette ezeket az információmorzsákat egy térképre. Ez azt jelenti, hogy nem kell készpénznek venni Bendefi térképét, mert sőt biztos, hogy a térképnek vannak pontatlanságai, de a feljegyzések alapján ezt valahogy így kell elképzelni. Amit érdekes megemlítenem ezen a térképen, az a Loszta falu a déli parton, valamint a Balaton közepén fekvő névtelen sziget. Dr. Bendefi László a régi leveleket, feljegyzéseket olvasgatva arra a következtetésre jutott, hogy a Balaton közepén fekvő sziget igenis létezett. Mert olyan sokszor említenek egy szigetet a középkori iratok, hogy ez a fajta gyakoriság már nem lehet véletlen. Többször is megjelenik az iratokban egy sziget a Balaton közepén, egymástól függetlenül, szóval Bendefi szerint ez a sziget valamikor igenis ott volt, és mind a mai napig ott van valahol a Balaton mélyén. Sokak ezt a névtelen szigetet Losztának nevezik, és bekarikázom ezen a térképen Losztát. Loszta, Bendefi László szerint tényleg egy sziget volt. Viszont nem a Balaton közepén, hanem csak az egyik balatoni ér szigete volt, amit Losztának neveztek. Innen is látszik, hogy nem túl nagy az egyetértés a balatoni történelmet illetően. Valaki úgy tudja, hogy volt egy nagy sziget, amit Losztának neveztek, de valaki a Losztát csak egy kis szigettel azonosítja. Hát megoszlanak a vélemények. Ami viszont szinte biztos, hogy a Balatonnak több szigete is volt az évek során, és ez csupán a földrajzi viszonyokból is kiolvasható, nem mindig volt ilyen mély, vagy épp ilyen sekély a Balaton vízmélysége, hol emeltek, hol csökkentettek rajta, de erre a Balaton szabályozásra majd hamarosan kitérek, viszont ezen a térképen azt látjuk, hogy a Balatonnak több szigete is volt. Ezen a térképen összesen 4 sziget látszik, de ezen a 4 nagyobb szigeten kívül akár több kisebb szigetek is, kis szigetek is előfordulhattak, ami ugye szintén lehetett halászfalu vagy halászsziget. Arra akarok kiukadni, hogy én akár azt is el tudom képzelni, hogy mondjuk ezen 4 sziget közül valamelyiket halászatra is használták, és ebből maradt fent az elsüllyedt halászsziget rejtélye, legendája. Legalábbis ez is elképzelhető, de ugorjunk vissza pár perc erejéig a történelemhez. Tényleg csak nagyon röviden is, és lényegre törően. Maradhat ugyanez a térkép. Amit fontos megérteni a balatoni vízszint emelkedése vagy épp csökkenése kapcsán, hogy a Balatont néha azért duzzasztották meg, mert valahogy meg kellett védeni a törököktől vagy a mongoloktól Tihany és Szigliget várát. Megduzzasztották a Balatont, így az a 2 vár ugye egy természetes védelemmel rendelkezett, hisz körbe volt zárva vízzel.
Így a törökök és a mongolok sem tudták bevenni sem Tihanyt, sem a Szigligeti várat. A rejtélyes sziget, amit egyes források csak Losztának neveznek, Loszta volt, hogy olykor víz alá került, de volt, hogy olykor virágzó halászfalu volt. Persze minden egyes ilyen duzzasztás után, a Balaton duzzasztása után a falut mindig újjá kellett építeni, viszont az alapok, a falu alapjai azok megmaradtak, hisz azok kőből voltak. Így már az újra visszatérő halászoknak már csak pár éves munkájukba telt, hogy a falut ismét egy virágzó halászfaluvá varázsolják, és ez így is ment. Egyszer le a Balaton, egyszer fel, és minden ilyen feltöltés után Losztát is újra építették. Legalábbis erről számolnak be egyes források, valamint még azt is olvastam, hogy a törökök utáni időkben Loszta azért tűnt el, mert ugye a törökök után valamiből újra kellett építeni a Balaton környéki házakat, falvakat, és mivel Losztát akkoriban már ugye senki sem használta, ezért a környékbeliek a losztai házak alapanyagaiból építették fel a saját házaikat. Nem tudom, hogy ez az elmélet mennyire állja meg a helyét, viszont én ezt abszolút el tudom képzelni, mert azért valljuk be, hogy minden jó, de ami ingyen van, az még jobb. Szóval a törökök kivonultak, Losztát széthordták, a Balaton vizét később normalizálták, és így vagyunk ott, ahol most is vagyunk. Ha bárki az eddig elmondottak alapján azt hinné, hogy az elveszett halászfalu rejtélyének nincs semmi alapja, az szerintem nagyot téved. Igaz, hogy azon beszámolók, miszerint néha egy harang lóg ki a Balatonból és kong is, az tényleg túlzás. Viszont ezen a képen, és bekarikázom, hogy mit kell néznünk, látszik, hogy a Balaton kezdetben csak apró tavakból állt, amelyek később egyesültek, és egy nagy tóvá álltak össze. A természettudományi közlöny egyik számában megjelent egy térkép. Ezt láthatjátok most. És csak röviden megpróbálom leírni a képhez tartozó történetet. Ugye az évek során több régész is megpróbálkozott már a Balaton örvényesi, tihanyi részének feltérképezésével. Voltak már, akik radarokat is használtak, voltak már, akik merültek, és hát találtak is valamit, vagy valamiket. Ezen eredményeket látjuk ezen a térképen. Feltételezhetően római települések nyomaira bukkantak a Balaton örvényesi, tihanyi részén. Minden ilyen kis csillag egy-egy ilyen fennmaradt romot jelöl. És igen, szép számmal vannak ilyen romok a Balaton mélyén is, nem csak a szárazföldön, hisz akkoriban a szárazföld sokkal beljebb volt. Nem beszélve arról, hogy volt, hogy halászok nem halakat fogtak ki a hálóikkal, hanem római kancsókat, edényeket. Volt, hogy római pénzérmét is találtak, szóval ezek alapján és az eddig lezajlott vizsgálatokra alapozva nem feltételezhető, hanem kijelenthető, hogy a Balaton mélye több furcsaságot és érdekességet rejt magában, mint azt elsőre gondolnánk. Érdekesség, hogy volt egy búvár, aki az egyik merülésnél hűen állította, hogy ő tisztán emlékszik rá, hogy látott a Balaton mélyén egy kastélyromot, egy villát, valamint látta a legendákban is felmerülő és néha-néha Balatonból kibukkanó tornyot. Egy haranggal együtt. Persze ez a kép, amit most láttok, ez csak egy illusztráció, viszont a búvár beszámolóját valahogy így lehet és így kell vizuálisan is elképzelni. Zelkó Zoltán történész is írt egy elméletet a Balaton mélyén fekvő szigetről, és ez a térkép már egy kicsit bonyolultabbnak tűnhet, de megpróbálom elmagyarázni Zelkó Zoltán elméletét, amit ő ezzel a térképpel és a geometriával bizonyított. Most, mint az látszik, Zelkó szerint is volt egy sziget a Balaton közepén. És ami érdekes, hogy ez a sziget szerinte pontosan a Balaton geometriai középpontja, és van egy olyan elmélet is, bár ennek nem szerettem volna hangot adni, de hogyha már itt vagyunk, akkor egyefene. Ezen rajz alapján talán nem is látszik, ezért ráhelyezem a Balatont teljes egészében, és bejelölöm Balaton szemes elhelyezkedését. Szóval egyes vélemények szerint nem hiába nevezték el Balatonszemest Balatonszemesnek. Hisz Balatonszemes a Balaton közepén fekvő szigetről, a Balaton szeméről kapta a nevét. Mint a Balaton szeméhez legközelebbi város. Na de felmerülhet a kérdés, hogy miért is volt ez a Balaton szeme? Zelkó Zoltán szerint, és ezen a térképen is szépen látszik,
szerinte a Balaton környéki települések templomjai rendkívül pontosan helyezkednek el, geometriailag. Zákó Zoltán szerint ezek a templomok nem csak templomok voltak, hanem kommunikációs eszközök. És ezt úgy értem, hogyha például egy templom tornyában meggyújtottak egy szalmabálát, akkor az a másik városban azt jelentette, hogy mondjuk megérkezett a hadúr, és lehet sütni a csirkeszárnyat Veszprémben, mert hamarosan oda is ellátogat. Ezek a templomtornyok Zákó szerint kommunikációs eszközök voltak, és annak idején elődeink így kommunikáltak egymással. A Balaton közepén fekvő szigetre pedig azért volt szükség, és azért használták erre a célra, mert mint azt tudjuk, köd esetén, havazás esetén, eső esetén nem olyan jók a látási viszonyok, ezért lehet, hogy egyes üzenetek, füstjel vagy fényjel nem ért volna el a déli partról az északira, mert nem látták volna azt, ezért beiktattak közé egy szigetet, ami minden üzenetet továbbított. És havazás vagy épp köd esetén is biztosítva volt az üzenet biztos célbeérése. Mint azt már mondtam, több búvár is próbálkozott már a környék felderítésével, és például ez a csapat is mondhatni rész sikerrel zárta a napot, ugyanis egy feltételezhetően bronzkorból származó kerámia törmeléket találtak, viszont a további kutatásokra már nem volt elég pénz, ezért befejezték az expedíciót. Ami érdekes volt még a búvárcsapat számára, a képen is látható búvárcsapat számára, hogy olyan volt a Balaton feneke, mintha az mesterségesen lenne kialakítva. Vagy valami mesterséges építmény van az Iszap alján, de ezt radar és pénz hiányában már nem tudták megvizsgálni. Azt írják a blogukon, hogy olyan volt a Balaton mély egyes részeken, hogy hirtelen voltak ilyen éles mélyedések a Balaton fenekén. Mintha egy hatalmas kőtábla vagy építmény lenne a Balaton mélyén, amely iszappal van borítva, mert egyes részeken olyan éles volt a szintváltás, hogy az ilyen mértékben, legalábbis a búvárok szerint, nem lehet természetes. Az az igazság, és hogyha kíváncsiak vagytok az én személyes véleményemre, akkor én szinte az összes eddig felsorolt elméletet el tudom képzelni. Abszolút elképzelhető, hogy az elsüllyedt halászfalu, Loszta, sosem létezett. Hisz lehet, hogy Losztát csak a Szigligeti szigettel azonosították, amely később tényleg eltűnt, mint sziget, hisz a Balaton vize ugye visszahúzódott. Bendefi elmélete sem zárható ki. Azt mondja, hogy Loszta nem egy sziget, nem a Balaton közepén fekvő sziget, hanem csak egy kis halászfalu volt a Balaton partján, de Zákó Zoltán geometriai alapokra épülő elmélete is abszolút elképzelhető, legalábbis én nem zárnám ki azt a lehetőséget sem, hogy a Balaton környéki falvak templomai nem csak templomként, hanem füstjel vagy fénnyel továbbító toronyként üzemeltek. Az pedig, hogy a régészek mind a mai napig tudják, látják a saját szemükkel egyes expedíciók alkalmával, hogy épületek, törmelékek, edények, üstök, kerámiák, pénzérmék vannak a Balaton fenekén, sőt, mesterséges szintelváltozások, ezek mind-mind azt bizonyítják, hogy valami olyat rejt a Balaton mélye, amit jobb lenne minél hamarabb felfedezni és átkutatni, mert lehet, hogy a szeúzó kincsek értékének sokszorosa alapul egy-egy fürdőzés alkalmával a talpunk alatt. Amit én még így a videó végén hozzátennék, hogy én tényleg nem vagyok egy szakértő. Nem vagyok régész, és nem vagyok búvár sem. Én csak azok alapján állítom azt, amit ugye eddig is állítottam, és amivel felépítettem ezt a videót, amit én is olvastam a szakértők és a régészek írásában. De mindegyikük azt állítja, hogy van valami a Balaton mélyén, legalábbis amiket én olvastam. Csak azt írják, hogy egy valami hiányzik. Az a pénz és a támogatások. Hisz, mint tudjuk, minden, amit a Balatonban találnak, az az államé, mert az a magyarok kulturális öröksége. Ez azt jelenti, hogy amíg valaki nem érzi úgy ebben az országban, vagy akár külföldön, hogy szeretne egy halompénzt kidobni az ablakon, addig csak az államon múlik, hogy történik-e majd valami a Balaton mélyének felkutatásával. Én szépen, hogy figyelemmel kísértétek ezt a videót és a szavaimat. Hogyha bárki is esetleg tovább szeretné bővíteni az információit ebben a témában, akkor nem mondom azt, hogy olvasson utána a neten, mert nagyon kevés anyag lehető fel erről a témáról.
de szerintem még a könyvtárakban el lehet csípni egy-két ilyen apró morzsát kiegészítésként, de szerintem ennél többet már nem nagyon. Köszönöm szépen a figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, további szép estét, napot kívánok mindenkinek. Sziasztok!